hogy ennyien átadták meghívásunkat erre a nyári vasárnap délutáni programra. És kíváncsiak voltak arra, mi is fog itt ma történni. Külön köszöntöm Totkomos város vezetőit, a képviselőket, az egyházi méltóságokat. Hogy miért is vagyunk itt és hol is állunk, erre Erdélyi Józseftől származó idézettel válaszolok. Elszállt felette évezel, és annyi eső nem mosta el, egyre még nem szántotta le, nem bírt az elmúlás vele. Az alacsony tanyák felett ma is feltűnő emelet. A nép azt mondja, hóhalom, lehet, hogy régi sírhalom. Kopácsot vagy mezőkopácsot hiába is keresnék a térképen, de az Árpádok alapította a falu megyét őrző templomot a kor technikai vívmányának köszönhetően azért megtalálhatjuk. Az Alföld ősi emlékeit, kultúrájának nyomait már bár néhány pusztai templom, agasok, kőfalak, céglák és közvetlen környezeten őrzik. Tanulmányainkból is tudjuk, a honfoglalás utáni békés országépítést a minden elsős határos főtúráshoz követték. Ez adja a magyarázatát annak, hogy a hajdani életnek, kultúrának még a nyoma is alig maradtak fenn. Ritka kivétel ez a kis templom, amelynél most tiszteletünket tesszük. Az egykorú védelmezés életet jelentő szárazérbe tanuló Kopácsi ér öleli körül 3 oldalon ezt a magaslatot, mert módunkba áll szemlére venni a Délalföld egyik még ma is funkcionáló kincsét, elgondolkodni az itt élő sorságunkat épp azon, hogyan nézhetett ki a környező lakóházak, hogyan pusztulhatott el a puszta szélén lévő templom, amelyből élni akarását csak a felégett bejárat és falválványon keresztül évszázadokon át. Oklevelek, okiratok, éremeletek, kiadványok bizonyítják, hogy egykoron Családvár megyéhez tartozott ez a terület, és igenis volt itt élet. Az 1930-as évek elején szerencsére volt néhány megszálló, akinek kezdeményezésére ismét állhattak a falak, és megcsendülhetett a halam. Ugyanakkor a kincskeresők nem kivérték a sírokat, miközben a házhelyeket is kutatták. Elhallottak a berendezések, a sokáig keresett, amelynek nyoma veszett, hiába is kutattak utána a környező tanyák lakói, akik már kihaltak. A volt itt élők leszármazottai, akik már szintén az idősebb korosztályhoz tartoznak, tudtak némi segítségről szolgálni kutatásaikhoz, illetve a múzeumi feljegyzések, tanulmányok szolgáltak alapul, és az internet adta lehetőséget kihasználva állítottuk össze ezt a történeti áttekintést, mely körülvesz minket. Úgy érezzük, a kápolna többet érdemel. Ezért is fogalmazódott meg többünkben, hogy bemutassuk annak múltját az ideérkezőknek. És hogy miért pont ezt a napot választottuk erre az eseményre? Mert 78 évvel ezelőtt, ugyanezen a napon Péter Pálból, Gladberg Gyula, csanádi püspök szentelte fel az új templomot, de az sem elhanyagolható tény, hogy július 1-én ünnepeljük az építészeti világnapot, és úgy gondoljuk, hogy az Árpád-kori műemléktemplomunk itt a pusztaságban páratlan építészeti értéket, turisztikai hozzájött is képvisel. Számos legenda kering a törökúrás idejéről, de bizonyítani ez idáig ezeket nem tudták. Mi viszont most ezzel az állandó kiállítással bizonyítani tudjuk, hogy igenis ennek a kápolnának van történelme, múltja, hogyan zajlott körülötte az élet évszázadokon át. Meg kell említenem egy közelmúltbeli szomorú eseményt is. 1997. augusztus 16. késő délutánján, amikor a kápolna kigyullad, a tetőszerkezet teljesen leégett, a falmennyezet részben égett le, viszont a padok sértetlenek maradtak, a falakban kármányosság. Utóbb kiderült, a tűzeslet oka villámcsapás volt. Az anyagi kár apró számítások alapján 53 millió forintra volt. Sikeres volt a térség összefogása, és a falak fölé, amelyen hosszú századok emlékelek közül hamarosan új tetőt ácsoltak. A kápolna már többször bebizonyította élni akarását, így reméljük, lesz jövője is. És
és egyre többen látogatnak majd el ide, megérdemlik, hogy szeressük és látogassuk. Köszönetet mondok taktársaimnak, a volt kopánci leszármazottaknak, a katolikus egyháznak, hogy létrehozták ezt a kiállítást, mely által a szentmisére érkezők, a táborozók, vagy a geoládat kutatók, az ide látogatók szívében még mélyebb, tartalmasabb nyomot hagyhatunk. És engedjék meg végezetül, hogy átadjam a szót Csontos Kárnak, aki a táboroknak a szöveges részét állította össze, abban segítkezett, aki majd részletesen beszél a Kárpad mindenki korai jelentőségéről, nem utolsó sorban a legendáiról. Majd felkérem Nagy Ferenc Estenes plébános urat, hogy mondjon áldást. A harmóniumnál pedig a végén Karpos Györgyét fogunk hallani. Köszönöm szépen! Kopács története tipikus szárazér melletti település története. Mert hova is telepedhettek volna az emberek a szárazér mellé annak idején, a régi korukban. És Kopács történetéről, amiről fogok beszélni, nem feltételes módon beszélek, hogy lehetett, mert Kopácsról a korabeli oklevelek, feljegyzések, évszám szerint emlékeznek meg, ugyanakkor rendkívül biztos forrás az adólista, évszázadokon keresztül az adólista, hogy melyik települést hogy és ki adóztatta, legyen az királyi, bár a legfontosabb és legteljesebb adólistát a török jegyezte fel még. Bármilyen furcsa, Kopácsról. És ez megmarad, fennmarad a korabeli nevekkel egyetemben. Érdekes története van Kopácsnak. Úgymond semmivel sem külön, mint a régi Komlósnak. Mindkettőt szíves figyelmünkbe ajánlom, és annak idején, amikor az ember megtelepedett, nyilván víz mellett próbált megtelepedni, ahol élhető területet talál, nem utolsó sorban ugye a víz mellett, vagy a vízben mindig megtalálta az élelmét, halat, vízizővényt, vagy bármit, mellette dús legelőtt, ahol állatot is tudott tartani. Bármilyen furcsa, Krisztus előtt 6000-ben az új kőkor embere már itt is élt ezen a részen. Őket követte a rézkor, majd a bronzkor embere. A vaskorban megfordultak ezen a területen a szkíták, a keltár és a távok is. Egy római nép volt, egész a Tiszáig terjedt amikor az uralma. A népvándorlás idején a getidák, a hunok, az avarok is éltek rövidebb, hosszabb ideig ezen a részen. A magyar honfoglalók egyik törzse vidékünket, a mai Csongrád és Békés megye déli részét foglalt el, vagyis a Tisza-Körös-Maros közét, Ondvezér vagy leszármazottai, Glád és annak fia Ajtót birtokolta rendkívül hosszú időn keresztül. Géza fejedelem megbízásából ezek a törzsfők, illetve ezek leszármazottai ügyelték a délsről ide érkező sószállítókat, mert az királyi regálé volt, és a király nem tűrte, csak csupán megbízta, hogy ezek az emberek tárolják, kezeljék és tovább szállítsák. A hatalom egyik rendkívül komoly anyagi bázison volt a só abban az időben is. Ajtói vezér igazi nomád törzsfő volt, akinek birtokait mérhetetlen számú ménesei, szarvasmárkája és szolgája fémjelezte. Jó lehet, Ajtón bizánci keresztény volt, mégis pogányokra élt, több feleséget tartott. Igazi az a fajta törzsfő volt, aki féktelen volt mindenben, az életben is. Rabszolgái is voltak. 1001-ben, amikor első Istvánt megkoronázták, ugye létrejött a Magyar Királyság, az ország népe áttért a keresztény hitre. Igaz, nem mindenki, és főleg nem egyszerre. Botorság lenne azt hinni, hogy azt mondták, hogy holnaptól lettél keresztény, vagy eddig egy bálványt imádtál, valamit is és erdőben oda vitted neki az áldozni valót, és de a mai naptól kezdve más az Istenet.
Nem volt könnyű dolog. A mi vidékünk hosszú ideig pogány maradt, tovább, mint az ország egyéb más részei, bár Ajtony 1020-ban bizánci hittérítőket hozott erre a vidékre, és ennek egy ékes bizonyítéka a régi Gomlós területén előkerült ereketartó Melkereszt, mely 10. századi bizánci munka, és valószínű az erre járt hittérítő, valamelyik hittérítője lett, akit ott temettek el a régi Gomlós területén. Ezt Hóman Bálint írja, már pedig Hóman Bálintot nagyon komoly forrásként tekintjük, és hiszük, hogy amit állított, nagyon komoly kutatómunka alapján állította. Nehéz dolga lehetett egyébként a hittérítőknek, mert Erdélyben még az Erdélyi Gyula sokáig úr volt, és ezen a vidéken a békési vata. És az emberek a pogány hitet nem szívesen tették. El kell gondolkozni, hogy vajon miért nem. Hát azért, mert addig még a kis ennivalót feláldozta az Istenének, és azt mondták neki, hogy holnaptól kezdve ez az Istenet. De amit megtermelsz, minden tizediket neki kell adni. Adót kell fizetned az új Istennek. Hát gondolj, ki szerette ezt? Kinek tetszett ez? Senkinek. Hosszú időben telepére meggyőzték emberséggel, tisztességgel, hogy ez nem csupán anyagi, hanem lelki áldozatot is jelent az emberiség számára. Tehát Isten többet jelent. Első István első törvényében ugye előírta, hogy minden 10 falu építsen templomot, de mindaddig még a pogányság vívott, az egyik jellegzetessége pont az volt, hogy legeltető gazdálkodást folytattak. Hatalmas nagy puszta volt ez a részen. Reggeltől estig hagyották a marhát, a lovat, mindent. Nem volt haza, nem volt település, nem volt otthon. Csak amikor a földművelésre is rátértek, akkor kezdtek a falvak kialakulni, és akkortól beszélhetünk arról, hogy 10 faluban épített egy templomot. Meg is tette. De ez a falu nem falu volt, ne arra gondoljanak, hanem bokorszegren szétszólt települések, mondjuk 10 ház, de a 10 ház lehet, hogy 2 kilométerre volt egymástól. És ezek az emberek összefogtak, fölépítették a templomot. Különösen erőteljesített ez akkor meg, amikor Csanád vezér a király parancsára Ajtonyt legyőzte, mert Ajtony megdizsmálta, nem azért, mert pogány volt, nem azért verték le, hanem ellopta a sót. Nagy ősznél leszámoltak vele, fejét vették, és 1030-ban megalakult a csanádi püspök. Az első püspök az nem volt más, mint István király fiának, Imre hercegnek a nevelője, Csanád. Ő volt az első püspök. Nem véletlen, hogy az oltár felett Gellér püspök képe van. Gellér volt vidékünk, Csanád megye és úgy tetszik, Békosdi déli részének a legelső püspöke. Az első egyház megyének. Közösségek alakultak, itt is kialakult az első falu, Kopáncs. Valamikor egy nagy közös terrának nevezték ezt a területet, mert 2 Kopáncsról beszélünk, van Vezőkopáncs meg Rétkopáncs. Érdekes. Az egyik ugye Vásárhelyhez tartozik a mai napig Rétkopáncs, Mezőkopáncs pedig Makóhoz. A neve korai magyar név a Kopáncs, Kopánci, Kupánc, Kopáncs, harkályt jelentett. Valószínű, itt ezen a vidéken nagyon nagy számmal élt ez a madár, és ezért kapta ezt a nevet, a Kopáncs nevet. Tehát a templomot megépített egy faluközösség, és a falu elkezdte életét. Ez a templom 1046 és 1070 között kellett, hogy megépüljön, pont a régészeti leletek bizonyítják ezt. Tehát ezért 1046 a választó vonal, mert ekkor már nem élt Vata, ekkor már Gellért volt a püspök, és azért 1070, mert első Szent László pénzei is előkerültek sírokból, és a
sír már meglévő templom melletti sírról beszélünk, tehát nem a sír mellé építették a templomot, hanem fordítva, a sír mellé temetkeztek. Kopáncs az Árpád korában virágzó falu volt, ezt korabeli oklevelek rendkívül fényes módon bizonyítják. 1138. Második Béla király a dömösi apátságnak adományozta Kopáncs birtokot, itt Csanádiensis, mert volt Kopáncs, de Csanádban csak ez a Kopáncs volt, Csanád megyében. És itt kantakészítők laktak, akik ellátták a települést, meg az apátságot is kantákkal. 1219 a Váradi Regesztrum, vagyis a Váradi Törvénykönyv említi Kopáncs települést. Történt egy gyilkosság, és tanúkat idéztek be Váradra, és az egyik tanú, Ábrahám, Kopáncsról jelentkezett a Váradi Tüzesvasróván. 1230. Harmadik András Csáp Miklós püspököt megerősíti Kopáncs birtokában, így Csanádiensis. 1231-ben Csáp Miklós püspök végrendelkezett Kopáncs birtokról, miszerint a kopáncsi birtokot a hozzátartozó földdel, jobbágyokkal együtt fiára hagyta. Ez az oklevél itt meg is található az egyik tabló. 1241, ez egy rendkívül gyászos időpont, a tatárjárás időszaka, ugyanis a tatárok az Ojtoz és a Vörösvölgyi szorosan jöttek be Magyarországra, és Büdzsük, tatárvezér, ezen a részen vonta össze seregét a régi Baszaper vagy Pereg alatt, de a tatárok a teljes környéket elpusztították, beleértve Kopáncsot, Komlót, meg Pereget is, 70 falu népét írtották ki, akik tudtak elmenekültek Nádasba vagy bárhova, de sajnos egy totális pusztítást vittek végre a tatárok. Nem úgy, mint a török, hogy aki megkímélte később az embereket azért, hogy legyen, aki fizessen neki adót, a tatárt ezt nem érdekelte. Minél jobban kizsigerelni, elpusztítani az embereket, és utána kivonult az országból. Amit elmondtam, az a régészeti lelet támasztja alá, hisz itt pénzi érméket találtak első István, második István, második Béla, második Géza, harmadik Béla, harmadik István korából, valamint egy nagyobb mennyiségű pénzt, ami szintén adagról van, úgynevezett frizaki dénárokat, ami azt jelentette, hogy itt egy rendkívül komoly kereskedelem folyhatott, mert ez Frizak Ausztriában van, ott verték Európában az első jó minőségű ezüstpénzt, azt, amit mintaként első István királyunk is alapul vett, és ez főleg a pénz ezüst tartalma jelentette. Ezüstpénz volt, de akkor, mint a környezet, tehát minimális, mégis nagy értéket képvisel. És itt gondoljanak vele, hogy 1919-ben a Kársa-halom és a Döcöge-halom között két földműves 400 darab pénzt szántott ki. Java 115 darab frizaki dénárból, a többi az második Gézakorában 117 és a többiből egy darab vagy 2 darabból, és ezt fogták, egy részét elvitték, a Makói ötvösnek eladták. És az egyik tisztviselő észrevette, és utána járt, hogy mi ez. Megtalálták a ládafiába több 10 év múlva a pénznek a felét, megtalálták, és bizony bekerült a múzeumba, ez egy nagyon komoly kincslelet volt. Ez akkora kincslelet volt, mert mit jelenthetett, hogy 400 darab dénárból legalább 10 marhát, vagy 100 birkát, meg földet vehetett az illető. Ez nagyon nagy pénz volt az abban az időben. Azért is beszéltünk róla, hogy kincslelet. Kopáncs nagyon sokáig egyházi birtok volt, de világi földesurak is birtokolták a kopáncsi települést. 1406-ban egy beiktatáson 2 kopáncsi nemes vett részt, Kopáncsi Dániel és Miklós, mint királyi megbízott vett részt egy vásárhelyi beiktatáson.
A beiktatás azt jelentette, hogy a király adományozott birtokot valakinek, és a mint királyi megbízott jelenlétével megerősítette ezt a tényt. 1449. Hunyadi János előtt egy kártérítési per zajlott, melynek 2 kopáncsi nevest jelent meg tanúként. 1522-ben kopáncsi jobbágyok 20 fő megtámadták a Japsi csomorkányi birtokát, mert azért a jobbágyok nem voltak aranyemberek, egymás elől legelőtt lelegeltették a jószággal egymás legelőjére, vagy a veszekedés volt. Ezeknek a jobbágyoknak a neve ismert. Bajkó Györgyi János, Bajkó Mátyás Mihály, Baka János, Bán Pál, Bors Lukács és Mihály, Csehó Gellért, Cine Gellért, Mucsi Benedek, Brió Balázs Demeter, Sár István, Szabó Mátyás, Szívós András, Tóth Antal, Veres Balázs és Benedek. Ezek voltak, mert a korábbi jegyzőkönyvek megrögzítették annak a 20 jobbágynak a nevét, aki ezt elkövette. Kopáncsiak voltak. 1549-ben készült egy összeírás, amelyben a csanádi püspök az adóztatható településeket összeírta, és ebben 10-én Kopáncs település is feljegyzett. 1564-ben újabb adó összeírás Kopáncsról. A templom mellett ekkor 14 házigó roskadozott, így írta fel, ez volt a feljegyzés. 1567 virágzott a Kopáncs, 21 család lakja, és 1200 darab birkája volt az itt élő embereknek. Jó módúak voltak. 1579 a török adóösszeírás, rendkívül végzetes adóösszeírás. Ekkor nem csak bárányfizetet, hanem búza, gabonafizet, mézadótól kezdve, mennyasszonyadóig, az elvitandók, jószág után is adót kellett fizetni. A törökök mindent megadóztatott, de az utolsó vagyonazok össze is írt mindent, hogy mi volt. 1590-ben a csanádi püspök adó összeírásával találkozunk újból Kopáncsal. 1592-ben Kopáncsa birtok, mint Kopáncs birtok a királyra szállt, mert valószínű magva szakadt az itteni földesúrnak, és ilyenkor az volt a szokás, nem volt örökös, a király birtokba vette, és ő adományozta tovább el. 1596-ban Kopáncsot is elpusztítja a török tatár, méghozzá azért, amiért Tóth Gombóst, a régi Gombóst, mert Kaszapert meg a többi települést is, mert érdekes módon ugye ez a terület is a Magyar Királysághoz tartozott. De a török uralta, és valamilyen módon erdélyi kormányozta. Na most az erdélyi fejedelmek a borosjelői vitézeknek birtokokat adományoztak. Azok ide jártak rabolni. Ezt úgy fejezték ki, hogy hódoltatni a településeket, de milyen hódoltatás az, amikor azt mondta, oda ment 30-40 huszár, azt mondta, hogy egy pár csizma, 2 szőnyeg és ennyi talért ír. Meghódoltatták, de évenként visszajártak. Ennek emléke van. Már végleg Babrikodári püspöké, és ettől kezdve Kopáncsról semmiféle említést, írásos említést nem találunk, és nincs is. Valószínű, csak pásztorok élhettek földművelésnek már tovább. Semmiféle nyoma, lehetősége nem volt. A templomból. A templom ugye a szárazér által közrefogott dombhátra épült, mert a szárazér ezt a templomot körbefogta, élő víz volt, és ez a 11. században épült. Tehát az ezres évek második felében, 1046 és 1070 között. Csepreg Imre, apát plébános 1931-ben került Makóra, az akkori iratok között talált egy fényképet, ami felkeltette az érdeklődését. Ezen a fényképen erről a templomról, a romról készült fénykép volt, és ő elhatározta, hogy ennek a helyreállítását mielőtt el végezni. 1933-ban a város főmérnökével, Szabó Imrével helyszíni szemlét tartottak, mely során a főmérnök
Kijelentette, hogy a helyreállítást mielőtt el kell kezdeni, addig még a megmaradó vagy meglévő falmaradványok végleg el nem enyésznek, le nem dőlnek. Csepregi Imre az Alispánhoz fordult, és arra kérte, hogy a téli ínség munkába illesszék bele ennek a templomnak a felzárását is, meg a rekonstrukcióját is, és erre a főispán hajlott. A főmérnök elkészítette a tervrajzot, elkészítette azt a tervet, hogy ez a templom hogyan kerül helyreállítása. A kőműves munkát Kereső István kőművesre bízták, ez egy makói kőműves volt, a templom falait kipótolták, és egy nem önálló és harangtornyot építettek a templomot. Sajnos az eredeti önálló tornyot nem találták meg, pedig az 1935-ös kanonika vizitációs jegyzőkönyvben említés történik arról, hogy a templomnak különálló tornya volt. Érdekes módon rá 100 évre ezt már nem találták meg. De a kutat igen, a kutat megtalálták, amiben állítólag a régi templomnak a harangját sülyeztették a kopácsiak, de a kútban nem volt semmi. Nem úgy maradt, hanem semmi. Végső soron egy főhomlokzat és 2 oldalhomlokzat restaurálásával épült fel az egész templom. Az eredeti alaprajzzal egyenlő, azonos módon építették föl a 13,4 méter x 4,7 méteres nagyságú templomot. Különös gonddal vizsgálták annak idején, mert később a püspökség megrendelte 2010-ben az ásatást. Ugyanezt erősítették az is, hogy a templom alapozása különösen gondosan készült annak idején. Az Árpád-korban ugye ástak egy alapot 160 cm mélységben, annak az alját apróra tört vörös téglával és anyaggal töltötték fel. Ezt ledöngölték. Majd erre ez a fal az későbbi. Tehát az nem az Árpád-kori. Árpád-kori az is, de nem a legelső fal az a téglafal. Na most erre az alapra a 28x14x400-as téglából rakták fel a falakat, ebből a típusú téglából, ezt valahol itt égették helybe, tehát ezt nem úgy hozták. Gondolom akkoriban az emberek is egy megélhetési forrás is volt, de gondolom, hogy lelkesen, tiszta szívből csinálták. Tehát a későbbi bővítés is figyelembe véve 1936-ra a templom elkészült, és ugye, ahogy Erzsike mondta, Gladfelde Gyula csanádi püspök szentelte fel ünnepélyes keretek között. 2010-ben a Szegedi Egyházmegye Papnevelő Intézet rektora a Békés megyei múzeumtól hitelesítő ásatást kért, mert a korai időkből nem készült el rendesen az alaprajz, most elkészítették az alaprajzot, és külön vizsgálták, hogy az alapozás így történt-e meg. Megállapították, hogy igen, mint ahogy elmondtam. Egy rendkívül gondos módon. Egyértelmű, hogy nem a 12. században, hanem 100 évvel korábban épült meg az első román-kori templom, de a késő 13. században kibővítették azt. A leletekről. Azt, hogy itt éltek és jól éltek az emberek, azt a sírleletek megerősítik. Nem csak a kincs, hanem a sírleletek is. Ugyanis Bálog Balajos régész 118 sírt talált, melyből 88-at tárt. A sírok egymás alatt 3 rétegben feküdtek, tehát egymás temetkezés volt. A csontvázak mellett meglehetősen sok ruházati cikket és ékszert találtak. Érdekes módon azt hinni az ember, hogy szegény emberek éltek, nem. Valamilyen idegen vetődik a faluba és az meghal, akkor is a templom mellett kellett a külső temetőbe eltemetni. Nem az árokban, mint hihetné az ember, mert nem tudták, hogy most keresztény, pogány vagy bármi. Azt akkor is ott kellett eltemetni. És ezt megtartották. Kopáns történelméről ennyit. Úgy gondolom, hogy a tablók ezt tisztességesen bemutatják a leleteket, bemutatják az építkezést,
és utána bemutatják azt, hogy a jelenkorban, úgymond a 20. század elején az emberek hogy éltek, a szép rendezett tanyákat, a tanyai gazdaságot, addig, mindaddig ezek ugye működtek, míg a termelőszövetkezetek szervezése nem következett. Meg lehet nézni. Gondolom, nagyon sokan megismerik a régi képeket, a nagyapát, apát. Én kérem, hogy fogadják ezt szeretettel. Én úgy érzem, hogy ezt a Turizmus Egyesület szívvel, lélekkel készítette el úgy, hogy bárki, ha ide jön, lássa, hogy hova jön, lássa, hogy itt 1000 éve éltek az emberek, és nem is akárhogy. Mert ha templomot tudtak építeni, és a sírokból előtt lettek, azt bizonyítják, hogy tudták, hogy hogyan kell bímódon élni, szorgalmasak voltak, rengeteg jószágot nevelhettek fel ezen a legelőtt. Mind a mai napig a régi házak maradványai még a légi felvételeket most is látszanak. Sajnos a faluk feltárására nem kerül sor, de én nagyon remélem, hogy egyszer a régi bomlós és kopáncs faluk feltárását is, a régészeti feltárását maradéktalanul el tudjuk végezni. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Nagyon szépen köszönjük ezt a tartalmas előadást, amely ez a mi kis történelmünk, amelyben most mi is élünk. Azonban a mai ünnep, Szent Péter és Szent Pál apostoloknak az ünnepe a nagy történelemnek a része. Tudjuk, mert ez történelem, hogy Szent Péter 64. június 29-én, Szent Pál pedig 67 környékén végezték ki, lett vértanú mind a kettő. Az életükről mégis tudni kell valamit, annyit, hogy Szent Péter Jézus első apostolával választotta, ő volt az első pápa. Ő volt az, aki megmerte vallani Jézusról, hogy te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. Ő volt az, aki úgy megszerette az Urat, hogy amikor a döntése került a sor, hogy vallomást tennie az ő hitéről és a Krisztus szeretetéről, akkor az volt a kívánsága, hogy ő nem méltó arra, hogy úgy halljon meg, mint a mestere, ezért az volt a kérése, hogy fejjel lefelé feszítsék keresztre. Ez olyan tanulságtétel, ami csak kimondhatatlan szeretetből történhet. De, hogy Jézus nem tévedett, és biztos volt a dolgában, amikor Péter pápává választotta, a Genezáreti tópartján történt, amikor jelen voltak az apostolok nagy része, és akkor együtt vannak, étkeznek, jól megvannak, Jézus beszél velük. Ez a tanítás megszűnne a világban, tönkre menne az egész emberiség élete. De még egy apróság éppen a mai naphoz, a római Szent Péter bazilikában a mai ünnepen megszámlálhatatlan tömegű ember érkezett a világ minden tájáról. Azonban csodálatra méltó ugye ez a templom, de én úgy érzem az én számomra. Az előző Szent Péter bazilika érdekesebb volt. Azt Nagy Konstantin császár építette, és azt is tudnunk kell róla, hogy a 12 apostol emlékére, a 12 alaposzlopnak a helyét ő maga ásta ki. És úgy helyezték, ültették el és építették az oszlopokat. Ez a templom csodálatos volt. És olyan jól megépítették, hogy 1200 esztendeig működött. Érdemes elgondolkodni róla. Ez a mi templomunk még nincs 1200 éves. És az a templom 1200 évig működött.
Annak a helyére építették a mostani Szent Péter bazilikát. 1200 esztendeig működött, de a Jézus tanítása egy kicsit tovább. Mert Jézus maga azt mondja róla, ég és föld elmúlik, de az én tanításom el nem múlik. Hát ennek a tanításnak vagyunk most a birtokában. Ez a tanítás hangzik el a világ életében a mai napon, és mindig egészen a világ végezetéig. De ez a tanítás az, amelyet meg kell ismernie az emberiségnek, ha szeretne jobban, boldogabban, szeretne teljesebben élni ezen a földön. Meg kellene jegyeznünk és el kellene gondolkodnunk arról is, hogy mi a különbség az elvilági javak birtoklása, meg a kis élményt is énekkel folytassuk. Azt szeretném mondani, hogy két katolikus éneket énekelni. Próbálkozom, de mindjárt a boldog asszony anyánkat egy verszakkal ismétlése, utána az Isten hazánkért 7 verszakkal, és utána megpróbálnak a honfoglalásból szóltan elkapni. Próbálkozom ebben, amit szeretném. Egy picit játszom az elejét, megállom, és akkor kezdjük. Yeah.
visszatérésért. Kérem, hogy vegyék szemügyre közelről a taglókat, illetve jöjjön át országot, legyen meg a mi akaratot, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, a hit és a szeretet nagy ajándékával, és tartson benneteket meg sokáig békességben és igazságban. Kísértessék a Jézus Krisztus. Szeptember 8-ától ugye minden nap lesz.